Epizódunkban a Pest megyei Budajenő községbe látogatunk. Megtudhatjuk, hogyan igyekeznek megtartani a település építészeti kultúráját, miként kapott a Skót bencés rendház új funkciókat, és hogyan lesz egy borospincéből iroda. Budajenő községben vagyunk, budapesti agglomerációnak egyik gyöngyszeme ez a település. 22-23 éve lakok már itt, nagyon szeretek itt lenni, és hát persze belevetettem magam itt a közéletbe, és építészként próbálom segíteni a falut. Most már a polgármester úrral 12 éve dolgozunk együtt, és lépésről lépésre valósítjuk meg azokat az álmokat, amit annak idején lefektettünk. És most az egyik legnagyobb eleme készült el ennek a nagyívű álomnak, ez a budajenői óvoda, ez egy új 6 csoportos óvoda. Alapkoncepciónk az volt, hogy az agglomerációs településeken azt tapasztaltuk, hogy a kiköltözők tömege szinte elsöpri az ottani kultúrát. Tehát jönnek egy hozott kultúrával, nagy mennyiségben jönnek tömegek, és nem tud érvényesülni a település karakter. És ezért azt találtuk ki, hogy Budajenő ne jusson erre a sorsra, megerősítjük Budajenő alapkarakterét, és nyilvánvaló, hogy ott kell ezt kezdeni, hogy felmérjük az értékeinket. Budajenő legjelentősebb műemléki épülete a Skót bencés rendház, ami általános iskolaként üzemel a II. Világháború óta. Ezt az iskolát kellett először is megmenteni, mert volt egy olyan időszaka a faluvezetésnek, akik ezt el akarták adni, ezt az épületet, és fel akarták számolni az általános iskolát Budajenőn. Ez természetesen a településnek a gyors leépüléséhez vezetett volna, ezt felmértük, és az iskola megerősödött. És ekköré az épület köré megálmodtunk egy oktatási, igazgatási központot. A volt Skót bencés rendház épületei között állunk, legjelentősebb műemléki együttesünk ez. A főépületben az iskola működik most. Jelenleg Bécsben működik a Skót bencések központja, és az ottani apátságnak a kilincse az pontosan ugyanilyen, mint az mi iskola kilincsünk. Az apát úr egy népes küldöttséggel egyszer itt járt nálunk meghívásunkra, és nagyon boldogan ismerték föl a saját kilincsüket. És amit látjuk, itt a főutcai földszintes épületeket mögöttem, ide költözött be a hivatal, illetve az egyik szárnyban van az iskolának a menzája. A másik szárny, másik elalakú szárny elpusztult, és az első tervezésem során, mikor egy tornatermet kellett illeszteni az intézményhez, úgy döntöttem, és ebben támogatott az örökségvédelmi zsűri is, hogy tömegébe visszaidézzük az elbontott szárnyat, hogy ez az első udvar térélménye legyen olyan, mint amilyen mondjuk 150-200 évvel ezelőtt lehetett, és a tornatermet egy kicsit térben elhúzva, egy nyaktaggal összekötve helyeztük el, hiszen az egy elég nagy tömeg, és egy picit talán idegen ebben az épület együttesben, de megpróbáltuk természetes anyagokkal, és egy kicsit ilyen régi mezőgazdasági épületekről elesett arány és anyag használattal beilleszteni. Megtaláltuk a régi háznak az alapjait, tehát a régi térképek alapján lett kitűzve az új szárny, de ez most tényleg hitelesen ott van, ahol az állhatott. A településnek több műemléki épülete van, illetve helyi védettségű épület együttese. Ebben elég gazdagok vagyunk a lakosságszámhoz képest. 4 országos műemlékkel büszkélkedhetünk, az Árpád-kori Szent Mihály templommal, a Szent Péter és Pál templommal, és egy műemlék magtárépülettel. Ezeknek az épületeknek a felújítása fokozatosan és szakaszosan történt,
A legnagyobb díj, amit megnyertünk, az a települési Hild János díj. Kétszer is nyertünk a falu megújítási díjon, második helyet. Megkaptuk az Urbanisztikai Társaság külön díját, és legutóbb a Magyar Építőművészek Szövetségének dicsérő oklevelét, ami kifejezetten arra utalt, célzottan azért kaptuk, mert ezek a felújítások és ezek az újrahasznosítások magas építészeti minőségben valósultak meg a faluban. A pincesor is nagyon jelentős, tehát aki áthajt a falun, az mindig lelassít és bámulja ezt a fantasztikus dolgot, hogy az út mellett közvetlenül kb. Egy 40 pincéből álló pincesor van. Nagyon büszkék vagyunk rá, helyi védelem alatt áll. Az előtte lévő területet, járdát rendeztük pályázati forrásból, és próbáljuk a magántulajdonosokat rábírni arra, hogy újra töltsék meg élettel ezeket a kis pincéket. Igyekeztem jó példával előjárni, és egy beszakadt, teljesen használhatatlan pince helyet megvásároltam, és egy kivitelező barátommal építettünk oda egy irodát, ami kívülről úgy néz ki, mint egy boros pince, de teljesen le van szigetelve, és akkor egy ilyen hangulatos módon tudjuk fogadni a megrendelőinket, és ott tudunk dolgozni. Próbáljuk megmutatni a helyieknek, hogy kicsit rugaszkodjanak el a szőlővel kapcsolatos hasznosítástól, mert már kevés embernek van saját szőlője. A környéken vannak jeles borászatok, ők egy nagyon komoly minőséget hoznak, tehát ezzel nehéz is versenyezni. Hobbi borászkodás az nem mindenkinek éri meg, úgyhogy próbálunk egy kicsit rávilágítani arra, hogy egy kis fantáziával és bátorsággal valami mást is csináljanak ebbe az épületbe. Elkészült az iskola bővítése, nem sokára át lesz adva az épület is, és hát a legnagyobb falat, ez a 6 csoportos óvoda, ami szintén ebbe a központi telekbe be lett illesztve. A budajenői óvodát következő epizódunkban részletesen bemutatjuk.